sötétség csapdájában, fogva tartva testem, magába zár halkan, egész átkozott életem. Senki sem várt, amikor jöttem, az élet sötétebb felében, idővel felnőttem, a gonosz jegyében. Senki sem éltek meg, igazán nem is akartak. Egyre csak nevettek, s távol maradtak. Nem tudom, mi a szeretet, nem ismerem a boldogságot. Eltemet a gyűlölet, halottnak látom a világot. Kirekeszt a társadalom, eltorzult az életem, kínoz a fájdalom, és kínoz a félelem. Ebben az idegen világban befelé fordulok, a test fogságában, a szabadságra vágyok. Macska? A vén gonosz macska tegnap meghalt. Tejfolyt patakokban, hegyekben állt a sajt, csak egyetlen egér, a legöregebb. Egyedül csak ő nem örvendezett egy darab elendájval, biztos lyukba sietett, s mert bölcsességben vénült meg ez a sokat tapasztalt, mogorva öreg. Legyen már cincottak volt a vasz. Most már ott is marad. Mert tudja a ravasz, egy döglött macska nem csinál nyarat. Cigány karaván, tarka lárnás menet. Vigyétek el idegen szívetekben a szívemet. Múlt és jövő nélkül semmiből a semmibe vándoroltok. Kezdetektől. Időtlenül örökre. Ti vagytok a hold népe, a világ, az űr lelke. És nélkületek minden kihetetlen. A színek, a zene, az ősi vattánc. Országhoz, házhoz nem köt semmilyen lánc. Törvényen kívül csak magatoknak éltek. Vigyétek a lelkem, semmi más nem kérek. Egyszer a sátán fiatal nő képében elindult, hogy végleg elpusztítsa az emberi méltóságot. Eleinte minden a terv szerint haladt, férfiak milliói rabszolgaként görnyedtek formás lábai előtt. Sugaras pillantásától gyermekkori barátok estek egymás torkának. A megcsalt, becsapott, elhagyott lányok, feleségek, anyák, gyilkos fúriákká, majd öngyilkos áldozatokká váltak. De aztán találkozott ez a gyönyörű buszorkány azzal a fiúval, aki nem fogadta varázslat. Aki csak nevetett a sejmes szavakon,
állta a bájoló tekintetet, és összeborzadt, amikor az immár dühöngő nőstény föltelt a mesés árnyékát. Csak ennyit mondott. Homoszexuális vagyok. Bizony egy szilaj isteni harci szekeréről zuhantam e földre, az idők hajnalán. Látszatra ember lettem, és ez bajtalán, de a tüzes borról, az asszonyhúsról és a zenéről eszembe jut, mi boldog voltam hajtanán. Véres szembolyók húsznak a hajnali fényben, egy beteges játék elveszett, kopott üvegbolyói. Szenvedni muszáj, de nyugton élni képtelenség, mert az uralom szörnyei felfajják az álmokat. Emberré alacsonyítják a szila isteneket. Megváltókból gyilkos vadállatokat kreálnak. Megvakítják a lábakokat. És kitépik a bátor szónokok torkából az igaz hangot. Ez a menekülők világa. És a menekülők gyakran halálra tiporják egymást. És a rohanást késő lassítani a szakadék peremén. És késő vezekelni zuhanás közben. Hát rohanjunk! Rohanj te is, amíg bírja a roncsán mérgezett szív, máj és tüdő! Inkább ezerszer is ígyé! Akkor is, ha ezrekesnek el mellőled, neked nyomot kell hagynod ennek a bűzlő világnak a lelkismeretén. Először torony voltam. Torony. Egy mély szakadék peremén, olyan magas, hogy beleszédültem, ha a lábaimra néztem, és az ájulás környékezett, mikor belegondoltam a letűbölgő, sötét folyó távolságra. Kezdetben a hegy oldalában kis források eredtek. Mind a folyóba sietett, egyik lassabban, másik gyorsabban. Különbözőek voltak. Más és más idők forrásai. Hosszúak, rövidek, dúsak, és alig csörgedezők. A hegy gyomrában, a barlangban volt egy sós vízű tó. Az illúziók tava. Mozdulatlan tükrében vágyak cseppkövei bámulták magukat, folyton növekedve, a szakadék pereméről gyakran súlyos szikatömbök zuhantak a mélybe. Ezek alapjai voltak. Mindegyiknek volt jele, neve még élt, és nem tűnt el örökre a fekete habokon. A köveket a sors szerei és az időforrások gyilkolták meg alattomosan. Mindent meggyászoltam, mert nélkülük én kerültem egyre közelebb a meredély legszínéhez. És amikor lezuhant a gyerekkor utolsó sziklája is, tudtam, hogy menekülnünk kell. Kiszakítottam magam a mélység vonzásából, és elindult. Egy másik szakadéknál, ami az enyémnek szakasztott máshol, találkoztam FK-val, aki ekkor még hitként lehet állt. Mellé feküdtem. De éreztem, hogy én más vagyok. Nem lehetek híd. És így továbbáltam. A mély völgyekben visszhangzott a sárkánygyík király üvöltése. Mindenütt kiszáradt fák, fekete csontvázai táncoltak a szél. Rátaláltam. Vagy éppen fordítva, egy nőstény imádkozó sáskára, aki megdicsérte falaim tartóságát, majd egy óvatlan pillanatban földig rombolta azokat, hogy újjáépíthessen egy másik nőstény. Közben a vállamra dőlt egy korhat kereszt, de nevetve leráztam magamról. Így érkeztem meg végleg az emberek földjére, ahol alkalmazkodnom kellett, hogy befogadjam. Hozzájuk sűjöttem. Sőt, még sokkal mélyebbre, így a végén már azt hitték, hogy kút vagyok. Elhitték, hogy ha teleszemetelnek, saját mocskukat okádom föl, de ha tisztán tartják bensőmet, bármikor szomjukat oldhatják nálam. De ez csak a látszat. Sokkal rosszabb és sokkal jobb vagyok, mint képzelik. Valójában én még mindig egy torony vagyok.
Magányosan állok egy üvöltő szakadék peremén, és nem menekülhetek. Nem. Mert magam tűnözem. Bocsássatok meg nekem, barátaim, és felejtsetek el. Ti, akik igazán szerettetek, elfogadtatok, nem szorítottátok az észszerűség korlátai közé őrültségemet és másságomat. Csak miatt nektek éltem ezt az életet, ami ilyen fiatalon csak egy különös álom. Közelegő ébredés, a fenyegető pokol, az örvénylő unalom. Megtörik majd a lendület, a megszokás, a beszűkült lehetőségek, az érdekek és a kényszerek szorításában. Ez a világ a jövőben nem lehet otthonom. Én is szeretem. Most mégis elhagylak titeket. Valójában éppen emiatt. De felesleges a búcsúm. Mert valahol majd mindig tovább fogok álmodni. És élni. De amikor újra eljövök, azt szeretném látni, hogy mosolyog az arcotokon. Boldogok vagytok. És mire visszajövök, minden tervetek sikerüljön. Akarom, hogy így legyen. És ne felejtsetek el. De gondoljatok rám mindig. Legyek az áldozati bárány, mert nem sarjad minden magból kalász. De ezzel velem legyen vége, mert bennetek akarok élni tovább, s nélkületek nincs hová, kihez és miért visszatérni. Éltek-e még régi lányok, vagy alusztok már, vagy alusztok már vizes homokban, sárból ágyok, ti fehér babáim, fehér babák. Mi történt, lányok? Hová tettétek sok régi lányok? Vizes homokban, vagy hol bújtatjátok? Hová tettük el? Veszítettük el, és dobáltuk el. Ha kérdezném, ezt mondanátok, elszakadt inged, régi kabátod, nálunk találod, elvittük magunkat. Homokból, ágyban, vízbe és sárban, ti fehér babák. Éltek-e még régi lányok, vagy alusztok már, vagy alusztok már vizes homokban? Sárból ágyok, ti fehér babáim, fehér babáim.
történt. Valami lányok, rajtatok látom, rajtam látjátok, elveszett végképp, vagy ti bújtatjátok, ti fehér babáim, fehér babáim, fehér babáim. Helyettünk beszéltek a versek, a zenék, a képek. És talán egy kicsit szomorúak vagyunk. A 20 évben nem lehet közöttünk. Én azt szeretném, ha nem a szomorúságot vinnénk magunkkal, hanem a büszkeséget és az örömet. Hogy ismerhettük Csabát, és hogy örökké bennünk, velünk tovább él. Számtalan pillanat, perc, óra, érzés, történet, amit valamennyien felidézhetünk. Egyszer azt mondta nekem, nem fogom megélni a 25 évet. Én akkor kinevettem, szó szerint levíztem. Nem hittem el, hogy ez így lesz. Amikor valaki meghal, mi emberek gyarló módon azt kérdezzük, hány éves volt. De ez olyan utaság, mert nem ez számít. Fiatalon is lehet tartalmas, tiszta életet élni, és el lehet tékozolni hosszú életet. Sajnos Csabának rövid élet adatott. De ez alatt, a 25 év alatt annyi mindent élt, annyi mindent alkotott és hagyott ránk örökségül, amit köszönünk. És szeretném megköszönni mindannyiótoknak, akik közreműködtetek az előkészítésben, a rendezésben. Köszönöm szépen a tartalmas és nem is tudok, nem találva szavakat tényleg, hogy milyen alapos felkészüléssel és milyen odaszállással és milyen művészettel adtátok elő a műsort. Köszönöm szépen mindannyiunk nevében. Köszönöm szépen, hogy ez a rendezvény létrejöhetett. Egyrészt pályázati támogatásból, másrészt pedig a Balázs Zoli bácsi támogatásával, amit szintén szeretnék különben köszönni. Itt a teremben vannak festmények, rajzok, emléktárgyak. Talán egy kicsit még maradjunk együtt, beszélgessünk, idézünk fel emlékeket, és őrizzük meg a szívünkben. Azt a tiszta szívű, mosolygó, becsületes embert. Köszönöm.